Most következik Máté László és Szlízs Magda, előadják Petőfi Sándor dalait Máté Péter zongora kísérlettel.
Dénes György, hagyjatok még énekelni. Dénes György, hagyjatok még énekelni. Jaj, hagyjatok még énekelni. Oly szép a dal, az élet mázla. Aranyszivárványt festeni a sötétedő ég falára. Hadd aggassak még őszi fákra, virágfüzét a tűnő nyárból. Hadd lopjak néha-néhanak egy kis álmot a napsugárból. Jaj, hagyjatok még énekelni, öreg Danát dúdolni szépen, megállni, tűnődni csendben, mesét rejtő csillagfényben. Következik Máté László, sanzon, zongora kíséretel, Máté Péter. Néha csendes alkonyórán, amikor a zaj kihal, eszembe jut egy-egy módon elfelejtett régi dal. Az a nóta, amit egykor fehér téli éjszakán kis ágyam fölé hajolva, halkan dúdolt jó anyám. Az én édes jó anyám. Néha-néha visszajönnek a tavaszi álmok, néha úgy feldobog a szívem, hogy csak nékem nyílnak mind a legszebbik virágok, néha-néha még el is hiszem. Néha-néha úgy érzem, hogy sose fájt a lelkem, hogy az élet csak muzsika szól, hogy a tavasz régen elmúlt, szinte elfelejtem, a szívembe halkan hull a hó. Hull a hó. Mikor a világok nyíltak, vannak hulló éjszakán, költögető szerenádom hallgatta egy barna lehány. Búsan remegett a nóta, hold világos ég alatt. Hegedű szó mámor illat, mint az állam elmaradt, mint az álom elmaradt. Néha-néha visszajönnek a tavaszi álmok, néha úgy feldobog a szívem, hogy csak nékem nyílnak, mint a legszebbik virágok, néha-néha még el is hiszem. Néha-néha úgy érzem, hogy sose fájt a lelkem, hogy az élet csak muzsika szól, hogy a tavasz régen elszállt, szinte elfelejtem, a
szívembe halkan hull a hol, hol, a hol. Most következik Semlicska Henrietta vers a zenéről. Halász István a zenéről. A zene kincseket rejt, bánatot és bút felettet. Örömök, boldogságot ad, vígságot és szelíd vigaszt. A zene minden műfaja, múzsák csodálatos hangja. Bezenki az egész világot, szolgálja a boldogságot. Édesanyja dalát hallja csecsemő, és kísérje a dal a zene, ha felnő. Majd, ha eljön az élete végórája, a dal lesz a búcsúztatója. S ha majd felér fáradt lelke a mennyekbe, a szféra zenéje lesz ott a kísérője. A zene nagyon erős, hatásos csodaszer, amely minket már életünkben egekbe emel. Különös tisztelettel szeretnék bemutatni két nagyszerű embert, akit vár a nagyvilág elrabolt tőlük, de a szülőföld és a zene iránti szeretet megfogta őket, és megtisztelték ezt a nagyszerű délutánt jelenlétükkel és rangos fellépésükkel. Engedjék meg, hogy bemutassam ezt a két zeneművészt. Elsősorban Máté Péter professzor urat, aki az Ort Izlandról egy nagyszerű, szívhez szóló művészetet hozott nekünk, és aki különben az izlandi, a Reykjavik ugye az a főváros, ahol van egy zeneművészeti főiskola, és ennek a zeneművészeti főiskolának az zongora szaknak a tanszékvezető tanára. Azt hiszem, hogy aki megéltük Szedmák Szicsi relátornak a muzsika alását, annak nagy öröm és tisztelet, hogy itt lehet közöttünk őt hallgatni, szívmelengető. Őt is nagyon nagy szeretettel üdvözlök. Megegyeztünk. Én kezdek. Én vagyok a fiatalabb Péter. Én már régen be vagyok reggedve. Kati. Engem már csak így ismernek. Így szeretnek.